Egy nagy csontos kerti pad van szembe vélem, de nem ül hónapszámra senki abban, csak az ősz ül egyedül, fütyörész és elterpeszked rút hűtőszekrény gyanánt, ám hogy minden cinkereszket arra rá se ránt. Lesurranó eső vagyunk, büfésném, ablakodra meg annyi árva csepp, meg annyi árva szál. Ha véletlen találkozunk, poros vízi szikra, kettősünk villan egyet, rövid történetünk magába zárva folyvást, két luk bámulja egymást. Én ősz levelecském, pörögve lepártolsz, jó soromban föl és allé hullasz, mint a kartács. Ervad már ligetem, díszei hullala, enyhemre hol lelek, non-stop, büfé nyitva tartást. Nap és az éj, sirályok varjak ellen, mint egy esőre álló akvarellen, a szürke mély csönd tengerén, akvarjúcska, evez a kedély. Nincsen annál főnővérebb, mint hiányod, te szép vérebb, aminek a pórázára engemet a sors rázára, így bánatot sose hord rab, vastagszik a sűrű mord hab, nyálpatakot kis vizére, amit szomorú fűz ére, véres jajom előhívja harapásod negatívja, amiközben téged fagylalt kényeztet és nyalogat rajt, tiramisu, pisztácia. Kedv, remények, szia, szia. Ha ősz sofőrje tolja, lassan közelít ő, a tél mentő autója, míg csak jő egy bucka, míg csak jő egy lejtő, és akkor már lavina se kell az embernek. Onnan meg se muksa. Az én korom szépen lemén, körül ég és föld peremén, az antracit mocsár borong, felette áll a tűzkorong, éppen lemon. Egy nagy csontos kerti pad van szembe vélem, de nem ül hónapszámra senki abban, senki abban, csak az szekrény gyanánt.
Thank you.
Nincsen annál főnővérebb, mint hiányod te, szép vérebb, akinek a pórázára engemet a sors rázára. Imámatot sose hordom, vastag szik a sűrű hordom. Nyálkam a bot kis vizére, amit szomorú fűz ére, véres jajod előhívja, harapázod negatívja, ami közben téged hagynál kényeztet, és nyalogat rajt. Thank you.
Pamparárom éves vagyok, ősz van. Legfő stúdiumom, penzumom az ősztan. Ennek arányában iszapfürdő a bányában, de felettem ég van, és talán még elég van. Az életerő kifagy, akár az ékkel beéjeledő halom oldala, csak a siket estveli tévé, mákolaj és ropi kékel. Noha éjjeledőben az énem, tyütyürékelek én is, tyütyürékel bennem a halkszavú pénisze tévészobában is széken. Hold ödönné, maga is tyütyürékel, ahogy halotti sírom ássa, bébidolban, a laborban, barna bőrön szeme pillantása. Popcornom a csillagos ég, de a kóla sosem elég, büfés néni zuhanyozik, még egy ilyen nincsen nőbe, akár fényes pláza mozik, ki van írva, míg tussolok, ne nyúj be a hűtőbe, feljelentés terhe mellett. Nem mondanék nevet, a barna válla villant, egy elélemedett, szép, krémes arcú nő nagy francia kulccsal, mert nem volt nála villa, a szálló hab felett, az úgymond életet, mint egy szarvas ünő gyöngéden befogta és elfalatozta, amivel vége lett. Nem mondanék nevet. Ó, ti csöppet sem nikotinsárga kórház trafiki őszök. Ízzik a fák szarvasbőr nadrágja, s a horkanások oly ismerősök. Ó, ti düllett rágó gumizások, cukormentesében semmi kétség. Édest mutat, ám de sós a kék ég, egészségre nincs ártalmazásuk. Csak rágni, rágni, mint a nyúl, répát, ropit vagy avarillat. Én ezt szeretem számolatlanul, már ami engem illet. Egy szárnyvasúti presszó, sose jön vonat, csak a szőrös suhogás jő. Őzik-e szívét kovászos ilonkánk, sütős vasaló nézi tévén. Hely-haj, nincs a szabályzatban semmi, ami jó. Leheltén a komor ősznek, korboncnokok kergetőznek, túlórájok hever andán, a verandán. Tar ágak, vad írtás, és sehol pacsírtás ég. Mindig így volt, e konvektor fázott, majd ellenkezőleg, benne égek, mint a puszta őrláng, keserű lévemben,
mint velő az agyban, főleg. Az őszi erdő egy köteg rőzsenéne, tűzifagottok. Ha utolsó nápolyimat elvittem, s kis ráspolyodon fújkálott büfésném kihalt köröm porod is eltűnődöl, gondolj reám ki, majd egy messzi sziszenés leszek csak kisollódon, s egy bögre gyászolóban úri módon, mint egy nesz hulla, feloldódom. Beszanakszoztam, levonom vitorlám.